Kérdezték, hogy Márti, te mindenre tudsz egy dalt, hogy igen, nekem mindenről eszembe jut valami, és úgy tudom magam a legjobban kifejezni. Én, ki emberként vagyok élve boldog, mint olyan dolgok, mik örökre szólnak. Hadd kiáltom szét az egeknek újból, Flóra szeretlek. Mondhatjuk, hogy a régi zene küldöttje, és gondolom nagyon sokáig meg kellett ezzel küzdeni, talán a mai napig, hogy ha valahol azt mondja, hogy régi zene, lehet, hogy kevesen tudják, hogy mi az. Így igaz, kevesen tudják, de igazából ez a középkortól gyakorlatilag a barokk végéig tart ez a korszak, ami elmondható róla, hogy a magyar régi zene is igen régi eredetű, és pont ez a lényege a mi műsorunknak Mártival, hogy ezeket a régi zenéket, amiket én kódexekben találok, azt Márti szájhagyomány útján gyűjti össze, vagy a gyűjtők által énekli, és ami együttműködésünk gyakorlatilag erről szól, tehát én is valahol népzenét éneklek, csak éppen a 16-17. Vagy a 18. század népzenéjét és műzenéjét természetesen. Elviseltem 33 pártát, de még én soha nem láttam gatyát, és gatyának ő édes falatját, soha nem kóstoltam ő mi voltát. Pontosan 10 éve történt, hogy az Úri utcai házasságkötőben Judit és én is egy közös barátunk révén meglepetés vendégek voltunk egy esküvön. Én akkor még a szomszédban laktam, az Úri utcában, és csak átsétáltam, és láttam, hogy a lépcsőn egy nagyon helyes, mosolygós szőke nő jön fel a lépcsőkön, és egy irdatlan nagy valamit cipel a vállán, egy ilyen nagy lapos, mi ez, asztal, mit hoz? És akkor kicipzározta a tokot, kivette át, kiderült, hogy az utazó csembaló, amit ma is hallhattunk, csak becsavarta 3 lábát, mellé ült, és tüneményes természetességgel énekelt egy 17. századi párosító éneket, pontosan úgy, mint egy népdalénekes, tehát semmi faxni, úgy, ahogy van. Tehát ez a műfajhoz, amit Judit űz, pontosan ez a fajta természetesség kell, mint a népdalénekléshez. Hát rácsodálkoztam, hogy nekem kell egy ilyen kollega, amivel nagyon szeretnék vele zenélni. Úgyhogy egy teljesen más típusú hangunk van, ugye barokk szoprán a hangfaja szerint, tehát én meg inkább alt vagyok, vagy legalábbis hát mély mezzó. Máshogyan képzem a hangokat, mint ő, de mégis úgy éreztem, hogy van közünk egymáshoz, és lehet valamit, csak hogy mit, azt nem tudtuk hirtelen így kitalálni. Úgyhogy lestem az alkalmat, hogy hogyan tudnánk mégiscsak. Tényleg jártam koncertekről, Juditot hallottam. Én nagyon sokat köszönhetek Mártinak. Először is nagyon sokáig az első sorban ült a koncertjeimen. És jegyzetelt. És jegyzetelt, így igaz. Én teljesen oda voltam, hogy mit jegyzetelhet ez a nő itt, aki a számomra az István király és a népdalok királynője. És aztán kiderült, hogy azt jegyzetelte, hogy amiket én énekeltem, annak ő milyen párhuzamait tudja felmutatni. Nem azért jegyzeteltem, hogy pontozzon, hanem a forrásait, hogy igen, Turóci kódex, ezt ismerem, ezt az éneket, ezt is egy Bukovinai nénitől hallottam. Már akkor kiderült, hogy rengeteg van az ő repertoárjában közös, és az enyémben, csak más forrásból. Akkor már elkezdődött egy ilyen láthatlani párbeszéd. Összekapcsolódás, igen, és akkor utána tényleg ezen az esküvön találkoztunk, ahol külön-külön vendégek voltunk, és mindenki énekelt a saját műfajából egy-egy dalt, és akkor oda jött Márti hozzám, hogy hát én már látom, hogy te miket csinálsz, és hogy pont azt tetszett meg neki, hogy ezeket nem úgy adom elő, hogy én tényleg ilyen régi zene, és akkor nagyon komolyan, és akkor, hanem ezt tulajdonképpen ugyanúgy húsvér emberek játszották, ugyanazokkal az érzelmekkel, ugyanazokkal a lelki hozzáállással, tehát ugyanúgy szerettek, szenvedtek, tehát minden ugyanaz volt, tulajdonképpen csak az egy másik köntösben, egy másik stílusban. És akkor így elkezdtünk dolgozgatni, de igazából nem is próbáltunk úgy, hanem csak annyit csináltunk, hogy jaj, te nem ismered, az olyan szép dal, az a kedvencem, és akkor hát hogy ne ismerné, hát ez egy tök más kódex, lehet, hogy ő a Felvidéken, én meg aztán a Kájoni kódexből, így jöttek össze a dallamok, tehát ezer, akárhány száz kilométer meg se kottyan egy dallamnak. Thank you.
mindenféle új felfedezéseket, meg újfajta összekapcsolódásokat fedeztek fel a két műfaj között is. Abszolút. És én be kell valljam, hogy 10 évvel ezelőttig én akárhányszor népzene ment a rádióban, kikapcsolta. Tehát annyira nem érdekelt, és akkor jöttem rá, amikor vele kezdtem dolgozni, hogy aki régi zenével, főleg magyar régi zenével szeretne foglalkozni, annak a legelső dolog, hogy népzene, így gyökereket keres ehhez. Úgyhogy sajnálom, hogy ez csak nekem 10 éve kezdődött el, de nagyon hamar beleszoktam ebbe, és azóta már nagyon élvezem ezeket a műsorokat is. Én azóta élvezem a próbákat, előtte kint keserves volt, mert a férfi zenészek gyakran veszekednek, meg vitatkoznak, az mindig olyan nehéz volt nekem ezt túlélni. Itt meg egy élmény volt, egy élményfürdő már a próba is. És ez így megy már 10 éve, nem fogyunk ki az ötletekből, most már nagyon-nagyon széles a repertoár, és boldogan hívunk kollégákat mind a régi zenei, mind a népzenei világból, úgyhogy sokfele jártunk már Európában is, meg templomokba, kisfalvakba, Erdélybe, délvidéken, mindenhol. És most végre Pesterzsébeten is. Nagyon szeretjük egymás társaságát, és keressük is egymás társaságát. Szoktunk ilyen elcsendesülésekbe részt venni, tehát elmegyünk kettesbe 3-4 napra, és akkor így gyakorlatilag az együttlevéssel együtt a repertoárunkat is bővítjük. Úgyhogy tényleg nagyon inspiráló mindkettőnknek ez az együttműködés, meg a barátság is. Tudunkat ferdítvén, trombitát zendítvén, Jézus kiáltsunk. Gyakran könyörögjünk, vitéz módon éljünk, országvesztőket roncsunk. Mi a magánéletben is nagyon jó barátok lettünk, és voltak olyan magánéleti nehézségek is, amiben nagyon-nagyon sokat segített, hogy számíthattam Juditra, vagy fordítva. Tehát egy nagyon pozitív személyiség. Tehát elég csak ránézni, ezek a mosolygó kék szemek. Egy olyan probléma megoldó készsége van, amit én ámulva figyelek. Tehát én képes vagyok bepánikolni. Ő mindig azt mondja, hogy megoldjuk. És mosolyog, és tényleg megoldjuk. Tehát mindig mindenre úgy gondol, hogy nincs lehetetlen, csak tehetetlen, ahogy anyukám szokta mondani, és ezen nekem ez nagyon nagy segítség és megerősítés, hogy amit csinálunk, az is jó lesz, mert ha már csak magunknak játszunk, mert önmagában az olyan öröm, hogy feltölt, ha még ezt másokkal is megoszthatjuk és élvezik, az csodálatos dolog. Most legközelebb például a Central European University, és a CEU-nak egy olyan sorozatában énekelünk, ahol éppen az ilyen típusú kapcsolódásokat kell megvilágítani angolul, ott lesz egy professzor, és erről végre beszélhetünk is még bővebben, hiszen éppen erre kíváncsiak a diákok. Úgyhogy nagyon sokféle megkeresés van. Sima szadal, mit elcsaktad, miért nevet felé? Édes kedved, miért csákadt, még most is belé? Zeneileg milyen új utak nyíltak meg a közös munkából? Nekem mindenképpen a népzene, tehát, hogy, és azóta nagyon fülelek, és nagyon nyitott vagyok. Persze Márti az UNESCO nagykövete, nem csak a magyar régi zenére van kihegyezve, hanem az európaira, és az európai népzene és a műzene is. Tehát nekem szakterületem, főleg az olasz népzene, szoktak ilyen tematikus műsoraink is lenne, hogy akkor az olasz népzenét és a műzenét összevetjük, vagy ne talán egy-egy ilyen műsorban is bekerül az európai régi zene és népzene egyaránt.
Mondhatjuk azt, hogy az együttműködésből folyamatosan újabb ötletek születnek, és még további közös utakat is terveznek. Abszolút, nagyon nyitott a dolog, és nagyon sok nyelven is éneklünk, nagyon sok műfajt keverítünk. Szoktunk olyan előadókat is meghívni, akik mondjuk a jazzben nagyon jó, például Lantos Zoltánnal is dolgoztunk együtt, úgyhogy szeretjük az ilyen érdekességeket, de mindig a népi gyökereket véve alapul. Tehát nem megyünk ebbe a world music irányba, hanem abszolút a gyökerekhez vissza. Tá szent fiad írd, légy segítségül, ne jessem kétségbe, mert minden felől látod, Úristen, vagy a kísértésben. Miközben önöket hallgattam, a tisztaság jutott eszembe, hogy azt hiszem, de kijavít, ha tévedek, hogy valószínűleg mind a kettőjükben többek között az is a közös, hogy az a fajta zene, amit művelnek vagy játszanak, valamiféle nagyon nagy tisztaságot közvetít és juttat el. Igen, ha inkább azt mondom, hogy egyszerűséget. Tehát, hogy ahogy én éneklek, például ez a barokk éneklés, úgymond, ez abszolút, tehát nem ez a maníros, tehát nem kell 64 trombitát átüvölteni, és hatalmas hangon vibrába énekelni, hanem ez az, ami természetesen jön, tehát régen ugye bélhúros hangszerek voltak, sokkal halkabbak natúrtrombiták, tehát nekem nem kell megerőltetni, nem kell ilyen manírokat csinálnom, hanem egyszerűen úgy éneklek, ahogy úgy jön. És ahogy szereti. Igen, így igaz. Hát persze, tehát élek halok a munkámért, egyben a szórakozásom is. Ha ugye az öt gyereket veszük munkának, bár azt sem vehetjük olyan kézzel foghatónak, de ezt szeretem csinálni, és ez az életem, és ezt szeretném átadni a közönségnek is, hogy a régi zene, vagy népzene, vagy egyáltalán zene, az micsoda öröm. Hágyán fűden nyarogatok vala, virágecskát szeregetek vala, s csincsecskékbe csincsegetem vala, s bokrétákba kötögetem vala. Az ember nem is gondolná, amikor ilyen kislányként ugye a zenei világba belecsöppen, hogy egyszer csak 16 éves kislányból lesz egy 60-on felüli néni, vagy nem néni, de hogy tulajdonképpen 45 éve, hogy a színpadra terelt Halmos Béla és Ebő Ferenc. Csak azért nem észleli az ember, mert ugyanabban úszik, mozog ebben a zenei világban, nincsen olyan éles határokra szabdalva, mint mondjuk valaki, aki munkahelyet vált például. Az egyetlen nagy mestje az ember életében, inkább a magánéleti, hogy lányból asszony lesz, és gyereke születik. Tehát nekem a gyerekeim születése, ez egy fontos, de a zene, a népdalokkal való utazás, az maga az állandóság és a folytonos öröm. Bár csak addig páros oda, meg nem halsz vala, míg egy fehér kabalat nem lopsz vala, gár egy opár, mindjárt kule, gajdule, hoppingálé, szavalingi, szuszkiri, gár egy opár, mindjárt kule, gajdule, hoppingálé, szavalingi, szuszkiri. Nyilván ami a csen érzékel az idő múlását, ő nagyon szereti azt, amit csinál. Ez pontosan így van. És azt vettem észre, hogy akiktől én gyűjtöttem ezeket az énekeket, így kortalanul vidám, huncut öreg nénik, tehát egy 80-on felül is, olyan szövegekkel, hogy így belepirultunk. Tehát, hogy hihetetlen életerő elevenség, de hát mit is tettek volna, hogy a saját életüket szebbé tegyék. Egyrészt, ha bánat volt, azt is kiénekelni, tehát ez egy sajátságos ilyen pszichológia, amire rájön mindenki, hogy jobb, hogyha a gondoktól, bánattól megszabadul, az örömtől is, mások ezért súlyos ezreket fizetnek ugye pszichológusnak. A hagyományos kultúrákban pedig ezeket szépen megérték, átérték, és próbáltak megszabadulni a bánattól. És ebből olyan sok szép ének született, amiket már ámulattal hallgatott, és mondom, idős nénik is, hogy mennyire megőrizték a jókedvüket, és ez mind az énekek miatt van. Nagyon fontos lehetett az ő életükben is a zene, hogy örömöt, bánatot így adtak ki. Csak arra lennék kíváncsi, hogy
Milyen lehet az ön bőrében lenni egy olyan ember bőrében, aki viszont tulajdonképpen az egész világot szinte zeneként hallja vagy éli meg? Ezt írtó jól megfogalmaztam, mert ez pontosan így van. Tehát minden jelenség, és minden valami nekem egy ilyen dallamokba, zenékbe fogalmazódik meg, nem is annyira szavakba. Ez olyan lehet, mint amikor egy festő lefesti, lerajzol az érzéseit, gondolatait. Úgyhogy nem tudom, kérdezik, hogy Márti, te mindenre tudsz egy dalt, hogy igen, nekem mindenről eszembe jut valami, és úgy tudom magam a legjobban kifejezni, ez tény és való. De hogy ugye olvastam, hogy hallgattam önnel interjúkat, hogy a Porszívó hangjától kezdve nagyon sok minden szintén zenének hall, és már hozzá zenél, vagy éppen a repülőgépen ülve. De szerintem nem újdonság, nagyon sok ilyen olyan zenészt ismerek, illetve olvastam például a gyermek Mozartról, és ugye a kakasnak a kukorékolását is, ahogy szinte belekomponálta 5 évesen valami kis korai művébe, mert az is zenének fogta föl. Hát igen, mondjuk apám sokat mérgelődött, hogy még a Porszívóval is, kvázi ugye mint egy dudabasszussal képesek voltunk hosszasan csak azért bőgetni, hogy mellé lehessen énekelni. Egy Londonban jártam valóban úgy egyszer egy hotelben, hogy takarította a takarító asszony a folyosón, és mivel az állandó zúgó hang bennem, azonnal egy ilyen duda burdont kelt, és akkor, hogy egy tekerőnek a basszus húrját, hát egyből elkezdtem énekelni. Aztán azt tűnt föl, hogy valahogy ez nem távolodik ez a hang, hanem végig ott van. És kinyitottam az ajtót, és ott volt egy ilyen mosolygott, fekete bőrű szobalány, és néz rám, hogy miért hagyta abba, hát azért porszívózok itt, hogy hallhassam. De hát mondom, én meg azért énekeltem, mert maga porszívózott. Tehát úgy látszik, kölcsönösen hatottunk egymásra. Igen, a világon minden zene, a metró ajtó csukodása, tő-dő-dő, vagy a buszon, tehát hogy hát aztán nem tudom, lehet, hogy ez valamilyen vele született dolog, másnak föl se tűnik talán. Mindig azt mondja, hogy Márti, nekem eddig ez eszembe se jutott. Hát nekem sok jutott már magzatkorban, és ugye zeneélményekből is, a zeneakadémista anyukámon át, aki még főiskolásan ment férhez, és ugye már 9 hónapot együtt végeztünk el a népzene főtanszakból, úgyhogy azért az fantasztikus dolog, már a tudat is, hogy hallhattam Kodály, Bárdos és Szabolcsi Bence szavait, zenéit, ez egy jó indulás volt nagyon. És aztán azt mondták, hogy 1 éves korában előbb tudott nagyjából énekelni, mint beszélni. Igen, a szüleim mondták, hogy nagyon figyelmes voltam mindenféle zenei hangra, és amit elődudoltak nekem, azt én elénekeltem, visszatapsoltam, úgyhogy 3 évesen zeneóvodába is jártam már Forrai Kati nénihez, és 5 évesen köszönthettem a 80 éves Kodály Zoltánt minden magyar gyerek nevében. Azt hiszem, hogy ha az ember a világot a zenén keresztül látja, az egyfajta védelmet is nyújt, meg egyfajta életszemléletet is ad. Ez nagyon tökéletes megfogalmazás. A kedvenc idézetem ebben kapcsolatban Sütő Andrásnak van egy gyönyörű kis novellás kötete, Gyermekkorom tükörcserepei. És ebben ír az ő gyerekkorának zenei élményeiről, hogy hogyan játszották az énekes játékokat, és utána, hogy hogyan töltötte be az életük fontos állomásain is a megfelelő szerepet az ének. Miért volt fontos a falusi népnek? Hát ugye Pusztakamaráson született. És így van ez az idézet, hogy régen, most nem fogom tudni pontosan idézni, hajdan, mikor öregeink, hogyha valaki hosszú útra készült, öregeink megkérdezték, hát botod van-e? Élelmet viszel-e magaddal? S hát ének van-e a tarsolyodba? Az úti veszedelmek ellen. Mert ugye jó, ha van botod, mert mit tudom én, hát medve, farkas, stb. Élelem kell, mert ilyesmi. De az ének, mert aki énekel, az állítólag nem fél. Mert a két dolog nem működik egyszer. Tehát azért szokott hangosan énekelni az, aki éjjel egyedül megy. De ez milyen csodálatos dolog, hogy az éneket az úti veszedelmek ellen is lehet használni. És akkor úgy fejeződik be az idézet. Ezért is mondom, aki nem tud énekelni, bizony nagyon szegény ember, még ha teli van is forintokkal a ládája. Úgyhogy ez az én kedvenc idézetem is. Vezet föl új dolgokat olyan szempontból a népzenében, hogy a népzenénél nem nagyon tudunk évszámokhoz kapcsolni, max gyűjtések évszámaihoz tudjuk kapcsolni a dalok keletkezését. Itt meg mondjuk például felfedeztek olyanokat, hogy hoppá, ez egy olyan dal, aminek megvan a népzenei megfelelője, tehát akkor igazából megtalálódtak ezek az összekapcsolódások talán? Igen. Méghozzá természetesen kapcsolódnak, tehát nem úgy, hogy mi vért izzadunk, hogy Úristen, hát most hogy rakjunk össze valamit. Vagy ugyanúgy egy bizonyos tematika mentén haladunk, vagy egy bizonyos ünnepkörben
találjuk meg a párhuzamokat, kapcsolódásokat. Van, amikor konkrét évszám is, amikor Mátyás király korára reflektálunk, akkor ott van egy konkrétum, 1490 Gyöngyösi kódex. Akkor én eléneklem a Mátyásról szóló emlékdalt, és akkor hozzá kapcsoljuk a Mátyás korában használatos darabokat, azokat a népi és egyéb forrásból valókat, amik teljesen magától értetődően kapcsolódnak. Tehát annak örülünk mindig, hogy nem kell erőlködni és tudományosan bizonygatni, valami, nem akarunk semmit bizonygatni. Mi azt szeretnénk, hogy az a hallgató, mint itt is, akik talán részben, ha pedagógus, akkor több mindent tudhat az átlagnál. De hogyha nem is tud igazán semmit, csak fürödjön ebbe az örömbe, és élvezze ezt a zenét, és hagyja, hogy átfoljon rajta, és örüljön neki. Tehát tényleg ez a legfontosabb számunkra. Ugyanakkor szerintem az ilyen élményekből gyerekeknek is érdemes volna többet kapnia, mert akkor egy tananyag sem száraz, és én azt sajnálom csak, hogy nincsen lehetőség több arra, hogy a történelem vagy irodalom órán így lehessen bővíteni a ismeretek tárát. Most, hogyha nem koncerten vagyunk, hanem például egy egyetemi hallgatóság előtt, akkor még pluszba lehetett volna mondani korabeli irodalmi vagy történelmi kapcsolódásokból. És az már olyan, mint egy ilyen jó kis rendhagyó óra, hogy szokták mondani, rendhagyó történelem óra. Én mindig azt szerettem volna a múzeumokban is, hogyha ha szól valami, például most Rubens koráról van egy gyönyörű kiállítás. Miért nem lehet hallani ennek a kornak a zenéjét? Franciaországban például voltam úgy a Musée de la Musique, tehát a zene múzeumában, ahol ha nem is hangosan, de én fölvettem egy fülest, és úgy mehettem körbe a kiállításon, hogy hallottam is azt, amit látok. És ez nagy mértékben erősíti az élményt, összekapcsolódik a két dolog, és jobban megjegyezhető. És a mai gyerekek, akik annyi baromságot látnak tényleg, nem is tudják, hogy szétfröcsög minden a fejükben, nem áll össze egyé, nagyon jó lenne, hogyha minél több dolgot össze is tudnának kapcsolni, és akkor, tudom már, Mátyás király, akkor valami azért csak beugran azért történelemből, irodalomból, zenéből, eseményekből. Úgyhogy én nagyon-nagyon pártolnám, hogy lehessen valahogy ilyen eseményeket, vagy nem is tudom, mi lenne a megoldás, mert nem vagyok ilyen tanúgyi főnéni, de hogy ez működik, az egyszer biztos. Mert én is úgy jegyeztem meg a legtöbb verset például az énekelt verseken át, a mai napig mindent tudom. Vagy a történelemből, hogyha van egy évszám, akkor annak a zenéit már így hallom. És látom azokat a reneszánsz városokat, és a reformáció korát. Tehát igen-igen fontos lenne. Élmény. Ez kell a gyerekeknek. Amit a koncerten is, hogy ugye történeteket mondtak, és ezzel tulajdonképpen, és minél többféle művészeti ág össze tud kapcsolódni, azzal az adott kornak a hangulatát sokkal inkább át lehet adni. Zene esetén meg testet ölthet a zene. Ez pontosan így van. Szó szerint testet ölt a zene, illetve kézzel foghatóvá válik egy kor. Hogy itt meséltem többeknek, hogy egy hete jártam Bécsben a 85 éves anyukámmal, aki még mindig kíváncsi a világra és sok mindenre. A Kunsthistorisches Múzeummal láthatunk egy olyan összeállításban kiállítást, hogy Bernini és Caravaggio, és egy másik múzeumban, az Albertinában pedig Dürernek a fantasztikus műveit. És olyan jó volt látni ezeket a képeket, amik, annak a kornak a zenét, amit úgy ismerünk is. Én megint csak azt mondtam magammal, most nézd meg, anya, ott ez a kép, ott van rajta a basszuslant, ott a virginál, ott a gamba, ott van minden. Hát milyen jó lenne, hogyha az a derék ember, aki ott ezeket a kiállításokat végigjárja, hallaná is ezeket. Mert lehet, hogy csak én gondolom így, de hát én szerintem az erősíteni a hatást. És ezt most megint megtapasztaltam, hogy mondom az idegenvezetőnek, én hallom ezt a képet, milyen jó lenne, hogy megnyomhatnánk egy gombot, és valóban mindenki hallhatná úgy, mint ahogy én belülről hallom. Ritka kertben találsz télben kinyílt virágot, vagy zöld elmű kedves kellő pálmafágot. De ó, mely nagy szerencse, bár akárki tekintse, nálam vagyon Istenemnek egy drága kincse. De ó, mely nagy szerencse, bár akárki tekintse, nálam vagyon Istenemnek egy drága kincse.